nálos srácok, hogy mindenkinek újra a Kenshi-ben. De legutóbb ott hagytuk abba, hogy kicsit beszorultam egy squaddal úton hazafelé, és hát úgy döntöttem, hogy fölösleges azt végignéznetek, amíg onnan hazakevergek, meg fölhílegetek, meg eladogatok mindent, úgyhogy ezt mind megcsináltam. Vettem kaját, úgyhogy van mit ennünk. Mindenkinek megvan a felszerelése, illetve van egy-két pócúc is itt ott, ott van egy kis nadrág, ez az amaz. Úgyhogy innen folytatjuk. Az igazság az, hogy az első egész eddig, amit láttatok, azt mind egyszerre vettem föl, és most van, tehát utána volt két nap szünet a felvételekben, és most folytatom a sorozatot, most van rá időm. Úgyhogy lehet, hogy lesz olyan, amit említettem már, de elfeledkeztem róla. Bocsássatok meg, hogyha újra megemlítem, vagy újra elmondom. Ez van. Ami biztos az az, hogy vettem egy pár darab térképet, és gondoltam, hogy majd amikor itt vagytok, akkor nyitjuk ki, itt vannak. És majd meglátjátok, hogy milyen területeket látunk ezáltal a térképen, mert ilyenkor, amikor ezeket csak simán jobb gombbal kinyitod, akkor a tervezőket nem kell, hiszen nem tudom, hogy említettem-e, akkor ezek megjelennek, amikor legközelebb megnyitod a térképet, akkor zölden megjelennek a karakterednél. Illetve a térképen elnézést. Tehát itt van, ezt mind most rakta rá a térképre térképek gyakorlatilag rárakták ezeket a településeket, illetve ezeket a falvakat a mi nagy térképünkre, úgyhogy most egy kicsit több információnk van arról, hogy mihol található. Van délen két város, ez United Cities factionhez tartozik. A United Cities ezek szamurájok, viszont rabszolgatartók, tehát szívesen, meg elég korruptak is. Úgyhogy általában egy csomó rabszolga kereskedő, vagy hogy mondjam, kevereg itt ezeken a területeken, ugyanúgy, mint például itt a Great Desertben, a nagy sivatagban. Itt is van több város is, van egy, ha jól tudom, van egy valahol itt lent, ahol ez a sok út összetalálkozik. Ez általában egy jó indikátor arra, hogy hol találhatók valószínűleg városok egyébként, ahol ilyen csomópontok vannak az utakban, ott valószínűleg jön be egy városba több irányból út, úgyhogy ezek általában ezt jelzik, úgyhogy így könnyű, idézőjelben könnyebb megtalálni a városokat. Itt is valószínűleg van egy város, azt tudom, hogy van itt valahol a környéken. Itt Hengben is van egy vagy kettő, ha jól emlékszem, itt van például egy rabszolga farm, ahol nyilván dolgozhatják a rabszolgákat, úgyhogy egy csomó dolog van még, amit fel kell fedeznünk a térképben, rengeteg minden van, ezen a környéken is van egy csomó dolog. Az Iron Valley, ez egy nagyon kellemetlen terület, inkább úgy, itt folyamatosan savas eső esik, úgyhogy ide bemenni nem egyszerű, de olyan felszerelésre kell bemenni, ami véd a savas eső ellen, mert azt már szerintem említettem, hogy a seknek nincs védelme, a hive-oknak van. Tehát a hive karakterek, ők be tudnak ide jönni anélkül, hogy bármennyire is kellene aggódniuk. A sek az elolvad, ugyanúgy, ahogy az emberek is elolvadnak, úgyhogy valamilyen védőfelszerelés kell rájuk. A Holy Nations, ők itt vannak fönt ezen a részen, itt láttok egy csomó várost, illetve kisebb farmokat, meg bányákat, meg különböző bázisokat. Ők abszolút rasszisták, nem tudom, hogy említettem-e, ők azok, akik nem szeretnek semmi más, csak embert. Mindenki mást nehezen fogadnak el, illetve sokszor meg is támadnak. Gyűlölik a technológiát, úgyhogy a skeletonokat, akiket már említettem, ők ugye a robotok, őket aztán végképp, mert hogy azok a technológia szülöttei, az biztos, hogy azonnal megtámadják, és erősek nagyon. Úgyhogy igazi gyökerek, őszintén szólva, de majd előbb-utóbb eljutunk oda, hogy beszámoljunk velük. A mocsarat már talán említettem. Itt maguk a karakterek nem annyira erősek, akik itt vannak. 20-as körüli statjaik vannak. Viszont a pókok, most tudom már, hogy hívják ezek, a Blood Spider, piros pókok, nagyon kemények, tehát simán lecsapják a fejedet, vagy a lábadat, vagy akármit. Hála Istennek nem nagyon mozognak gyorsan. És akkor van egy-két ilyen rész is, ahogy látjátok, ahol
ahol romok vannak, ahol jó eséllyel találunk különböző kutatási könyveket, illetve magas szintű felszerelést jó eséllyel. Úgyhogy az ilyen helyekre mindenképp érdemes elmenni. Északi részen van egy csomó kanibál, ez például a Cannibal Plains-nek hívják, tehát Cannibal Fennsík. Oda lehet menni, a kanibálok maguk nem annyira erősek, de megesznek. Tehát, hogyha valaki összeesik a csapatból, akkor azt ők nagyjából azonnal fölkapják a vállukra, aztán elszaladnak vele. Elkezdenek szaladni, úgyhogy kergetheted a kanibálokat utána. Általában nagyobb csapatokban vannak, tehát ilyen 15-20 fős csapatokban is simán lehetnek, vagy akár nagyobbak. Úgyhogy ugyan nem nagyon erősek, meg nincs rajtuk nagyjából semmi páncél, ettől függetlenül, hogyha valahogy, ahogy mondtam, valakit sikerül nekik kiütniük, akkor azt azonnal vállukra hajtják, aztán viszik, hogy megegyék. Úgyhogy kergetheted utána a saját csapatodat, próbáltad összeszedni, vagy sikerül, vagy nem. Úgyhogy kellemetlen. Meg van még egy csomó más, vannak hive-ok erre arra, van, nem akarom elspoilerezni, hogy mik vannak még, van nagyon-nagyon sok minden. Nagyjából ennyi elég. Úgyhogy igazából nem tudom, hogy hova menjünk, kitaláljuk. Na szóval megállítottam a felvételt, meg kitalálom, hogy mi a terv. Egyrészt, ami még fontos, az az, hogy eladtam a nehéz fegyvereket. Ugyanis két dolog miatt. Egyrészt nem tudom őket hatékonyan használni. Minden fegyvernek, aminek van blunt sebzése, annak a 40-szeresére van szükséged arra, hogy hatékonyan tud használni harcban. Tehát amikor van egy ilyen 0,05-ös, az szorozva 40-nel, az 2 strength kell ahhoz, hogy ezt hatékonyan tudjam használni. Viszont az igazán nehéz fegyvereknek, amik nálunk voltak, azok volt olyan, amelyiknek 1,18, volt olyan, amelyiknek 0,60. 0,60-asnak 24 strength kell, és nagyjából két karakteren kívül senkinek nincs annyi strength-je, amivel ezeket igazán tudná használni. Ez az egyik ok. A másik ok pedig az, hogy közben igazából elkezdek haladni. A másik ok pedig az, hogy a dexterity-t, amikor nem ez volt a terv, nem az volt a terv, hogy ő követi őt. Szóval a másik ok pedig az, hogy amikor Dexterity-t szeretné trénelni. Ugye a Dexterity az mindenkinek fontos igazából, mert hogy számít a támadási sebességben, számít a blokkolási sebességben, ugye változtatja, illetve növeli a vágósebzést, növeli a tűzgyorsságot, növeli az újratöltés sebességet, és ahogy tréningezed, az könnyű fegyverekkel kell harcolnod. Most ezek a nehéz fegyverek nem tréningezik. A Dexterity-t magyarul, hogyha nem használok most könnyebb fegyvereket, akkor később, illetve hát sokkal nehezebben építek fel a Dexterity-t, tehát így a Dexterity-m az le fog maradni a Strength-hez, mint hogy például a Ruka esetében látjátok, Strength 23, Dexterity 14. Úgyhogy még hogyha nagy fegyvert is fogok, vagy szeretnék használni hosszú távon, azt is lassabban fogom forgatni, mivel nem vagyok elég ügyes gyakorlatilag, mert a Dexterity az ügyesség. Úgyhogy emiatt aztán, illetve ez volt a másik ok, ami miatt aztán eladtam az összes nagyobb fegyvert, úgyhogy így a pénzünk hát most elég magas, mert ugye nagyon-nagyon nagy szerencsénk volt, ahogy mondtam, két bosst tudtam leadni annyi pénzért, amennyit még eddig soha nem csináltam egy játékba se, úgyhogy ez szerintem remek volt. A terv pedig most az, hogy elindulunk ide a Swamp irányába. A Swamp, ahogy mondtam, ugye itt vannak a Blood Spiderek, amik veszélyesek. Az összes többi ellenfél az nem annyira veszélyes. Nem azt mondom, hogy könnyűek. Hogyha belakadunk 1, 2, 3, 4, 5 csapatba, akkor baj van. De megpróbáljuk azt csinálni, hogy itt a szélén megyünk el, tehát nem megyünk be a mélyébe, és megpróbálok bejönni ide Sharkba, azért, hogy megnézem, hogy van-e valaki, akit fel tudok venni. És innen utána tovább megyek, ide le, South Wetlands-be. Megnézzetek, van ez a rajz itt, ez a Swamp Turtle-nek hívják ezeket az állatokat. Brutál mennyiségű hús van bennük, és egyszerű őket megölni. Ami nekünk jelen pillanatban nagyon jó lenne, harci tréningnek. Megetetni a csapatot.
mert hogy mehetek más irányba is, de például egyrészt a legtöbb hely az veszélyesebb, a harcok nem annyira egyszerűek, mint a Swamp Turtle-nél, majd meglátjátok a Swamp Turtle-t, illetve itt a Wetlands alatt közvetlen ott van még egy város, amit ugye most a térképekből most már tudunk, amiket vettünk, hogy itt van ez a város, Clownsteady, illetve Drifter's Last, és itt is megnézzük, hogy fel tudunk-e valakit venni. Úgyhogy meg is érkeztem ide, nagyon jó. Akkor elindulunk ide le. Ugye feltételezem, hogy a karakter... hogy ezt a külső utat fogják választani. És közben beszélgetnek a Dancing Skeleton nevű helyről, ami a Shark nevű városba, ahova indulunk most, Shark nevű város, ott egy nevesített bár. Tehát ha megnézitek, egy bár sem, vagy ha emlékeztek, egy bár sem volt nevesítve a játékban, csak simán bárnak hívják őket. Ez viszont egy híres bár, úgyhogy ennek van neve. Táncoló Skeleton. Táncoló Csontváz, ha úgy tetszik. De ugye, ahogy már mondtam, Csontváz, ez nem Csontváz igazából, hanem a robotok. Robotokat hívják Csontváznak. Közben megpróbálok figyelni, katonai formációba haladunk. Rukka megy elől, mivel hogy ő a leglassabb. Most már 14-jel. Hogyha arról van szó, akkor a hátizsákot majd eldobom. Tehát, hogyha nagyon szaladnunk kell valaki elől, vagy valami elől, akkor eldobom a hátizsákot, aztán utána majd visszajövök, felszedem. Ott egy csapat. Red Saber. Ha megnézem, 22-13, hát ilyen alacsony 20-as kategória. Ja, 18-18. Tehát 10 plusz, esetleg alacsony 20. Gondolom, akire először rákattintottam, az ott talán boss. Nem. Nincs boss, 26-19, ő a legerősebb közül. Szerintem elég messze vagyunk ahhoz, hogy ne legyen probléma. Ha nem, akkor majd utánunk jönnek, meglátjuk. Aha, utánunk jönnek. Szerintem nem, nincsenek ahhoz túl sokan, hogy... illetve mondjuk mi még messze vagyunk Sarktól, de nem baj. Nem baj, szerintem megküzdünk velük. Ruka nem védte ki. De hasonló statjaink vannak, úgyhogy elméletileg ez azért viszonylag egyszerűen, nagyon sok zöld szám rökköd. Úgyhogy ez viszonylag azért egyszerűen kellene, hogy megnyerjük szerintem. Hopp, láttátok, hogy felugrott a dexterity? 14-ről felment 15-re. Tehát ezért kellenek igazából ezek a kisebb fegyverek, mert így most gyorsan tréningezünk. Red Saber, összeestek. Ebből lesz loot is, úgyhogy ez jó az nekünk így. Azt gondolom. Majd az erősebb karakterekre rakjuk a lootot. Egyelőre hadd healeljen föl mindenki. Telmina, ő nem medik már. Rain sem medik. Kang az utolsó medikünk. Ja. Mindenki fölhealel. Egyik másik nem is nagyon sérült. A legtöbb karakter nem nagyon sérült. Úgyhogy nincs gáz. Orron lába, nem probléma. És akkor elkezdünk összeszedni lootot. Nem sokat ér, ezek azért érnek valamit, igaz? Nem ez volt a terv, hanem hogy ide átrakom, így. Orron ki tud lootolni szerintem még egyet nagyjából. Illetve Rock, nem is Orron lootol éppen. Egy trükk ilyenkor, amikor ugyanattól a csapattól veszed el a medkitet, akkor ugye sokszor ilyen fél medkit, meg egy harmad, meg nagyon minimális, akkor így össze lehet kombinálni. Tehát, hogyha odaadod annak a következő embernek, akitől lootolod, akkor gyakorlatilag feltölti azt, ami nála van, és akkor így össze tud gyakorlatilag kombinálni őket. Így talán a legegyszerűbb elmagyarázni. Következő legyen Gorgó, ő is erős. Biztos, hogy elbírja. Hol van valaki, akit lehet lootolni? Itt van. Így. Mi
még többet. Szuper, szóval adjuk neki. Látjátok? Tehát van belőle egy egész, meg egy maradék. Levesszük tőlük a fegyvereket. Ja, ez a nyivére semmi szükségem nincs. Így. Még szerintem ezt is nyugodtan kilótolhatja. Így van. Feltöltjük azt. Elvesszük ezt. Ezt már nem. Így, így. A szaknyát még el tudta venni. Remek. Baz. Szerintem elbírja. És sárban majd ezeket eladjuk. Kész. Úgyhogy tenni a csákonál is van még valami. Ezt is elvesszük. És szerintem... Nem, még itt is van egy. Baz kezd egy kicsit túltöltődni. Úgyhogy már nem lootolok ki vele senkit. Nem. Következő Ruka túl van terhelve. Kang biztos, hogy elbírja, igaz? Van nála hátizsák is. Nem tudom, hogy a legutóbbi epizódban már ezek voltak-e a hátizsákok. Most már vannak. Úgyhogy mindenkit szépen felszereltem. Minden jó van. Jó, úgyhogy szerintem ez egy jó harc volt. Megérte mindenkinek. És akkor mehetünk tovább. Itt még nem voltatok egyébként a mocsárban, ha jól emlékszem. Senki nem volt. Önnek ez az útvonalat. Úgyhogy... Ja, hát ez ilyen. A vízbe, ha bemész, az gáz. Különösen, hogyha jönnek a pókok. Egyrészt nagyon lelassulsz. Rock lassabb? Lassabb. Akkor rockot kell követnünk igazából. Rock... Hol van rock? Itt van. Pókok elkapnak vízbe, és sokkal gyorsabban mozognak, úgyhogy gáz van akkor. Rock mitől mozog ilyen lassan? Ennyire túl van terhel. Ja, jó. Akkor igazából ezen tudok segíteni, mert ha odaadom Kangnek a cuccait, akkor ő könnyebben halad. Így talán, nem, azt nem oda, hanem ide. Kivel lootoltam még? Már nem emlékszek. Mindegy. Viszont itt most már megint nem rock lesz a leglassabb? Így van. Abszolút nem, akkor most megint rúg a leglassabb. Szokás szerint rosszul adtam ki a parancsot. A csapatnak, akit kijelölte vannak, adtam ki, nem Rukának. Nem baj. Nem tudom, hogy egyébként mi a sztoria például ennek a csapatnak, akikkel ezelőtt harcoltunk, a Red Sables-nek, illetve van itt másik csapat is, azt hiszem a Swamp Ninja-k. Őnek is se tudom, hogy mi a sztoriuk. Vannak könyvek a világban. Hogyha megveszem őket és elolvasom, akkor nyilván tanulhatnék róluk, de most ezzel nem akarok foglalkozni, mert... Vagy hát lehet, hogy elolvasom kamerán kívül, tehát felvételen kívül, és akkor utána el tudom esetleg mondani nektek, hogyha valakit érdekel, írjátok le esetleg a kommentbe, hogyha valakit érdekel ezeknek a különböző csapatoknak, különböző frakcióknak az eredete. Illetve, hogy esetlegesen miért támadnak meg bennünket, nem tudom, hogy arra lesz-e magyarázat vajon, de az mindenképp érdekes lehet, hogy honnan jönnek. Hála Istennek, mivel itt a szélén jövünk szerintem, azért ez nagyon sokat segít, ha bemennénk a mocsár közepébe, közelebbre, akkor szerintem könnyebben lehetne a bajok. Most így útközben szép lassan gyógyulunk is, nem akarom full sebességen futtatni a játékot, tehát nem akarom háromszor sebességen, mert abból azért lehet probléma. Hát egy pillanatra játék, amíg töltötte az új területeket szerintem. Illetve épp előtte mentett is, úgyhogy
nem látok itt előttünk senkit. Semmit. Hopp, jön egy pók mögöttünk. Azt azért látom. Na, csinálunk egy screenshotot, mit szóltok? Így. Mondjuk így. És akkor ott a pók a háttérbe. Így. F12. Szuper, mehetünk tovább. Jó, megálltunk, megjöttünk. Akkor érodhatunk ide. Hajrá. Nem szeretnék a vízbe menni. Egyáltalán nem is fogok a vízbe menni, az garantált. Biztos, hogy nem megyek bele a vízbe. Hál' Istennek a pók nem volt elég gyors ahhoz, hogy... A Red Spiderek. Itt vannak a Blood Spiderek. Ezekről beszéltem. 37-23, 40-es Dexterity-vel, 37-es Toughness-el. Hál' Istennek csak 13-mal haladnak, mi pedig 14-jel, úgyhogy elméletileg nem tudnak bennünket utolérni. A trükk az, hogy futni kell. Folyamatosan. Egyfolytában. Nagyon. És ha vízbe bemegyünk, akkor baj van. Ők Red Saber, nem baj, tovább, mi tovább futunk, aztán harcoljanak a pókokkal. Ügy. Oké, Ruka. Dobd el a hátizsákot, majd visszatérünk ide, megpróbálom ezt megjegyezni. Mert nem vagyunk elég gyorsak. Aztán húzás innen. Ebből baj lesz így. Ők remélhetőleg lemaradnak. Horon 16, hát nem nagyon jó. A Gorgó, mitől ilyen lassú? Le van terhelve. Jó, haver. Annyit nem érnek, egyik se. Úgyhogy nyugodtan haigáld el lesz mindet. Így, és ki volt a másik? Oron. Itt van. Leg injury. Hát, ezzel nem tudok mit kezdeni sajnos. Ruka. Futás. Pókokat már elhagytuk legalább? Aha. Ők harcol. Egy harcol is a pókokkal. A többi... Szerintem nagyjából lemaradt, még itt vannak. Mi cuccunk, itt is van még egy. Ja. Ők még jönnek utánunk. Nem állok meg harcolni, mert abból gáz lesz. Abból nagyon nagy gáz lesz. Én most itt futok körbe szépen. Elfutok ide. Futok ide kívülre? Ha a pókok lemaradtak, akkor onnantól kezdve maga nincs gáz. Mert a többiekkel meg tudunk harcolni. Az nem így. Így. És akkor most támadhatjuk. Az összeset szerintem. Oron, te még fuss tovább, haver. Úgy. Orom még mindig egy kicsit elszalad, hogy... Egy báz, először is híreld föl Oront. Így, báz fölhíleli Oront. Úgy. Splint talán, Oron, let's... Nem lehet splinterni. Akkor most már visszamehetsz a fájba, haver. Úgy. Ővelük mi van? Ruka, harcol? Harcol. Harcol bizony. Méghozzá jó?
Szerintem Cat hátba lőtte, vagy Cat. Szóval, arra emlékeztek, hogy őt ugye úgy szabadítottuk ki. Megpróbálom vele segíteni. Lukának. Hopp, meglőtte. Utána meg is ütöttük. Szuper. Cat, gyere el onnan, mert megint bele fogsz lőni, amilyen hülye vagy. Szóval, ugye azt mondtam, hogy ugye alapvetően Shaq végjátszást szeretnék, de mivel Cat alapvetően, vagy alapból csatlakozott hozzánk, amikor kiszabadítottuk, úgy gondolom, hogy ez teljesen érthető, nyilván hálás nekünk, úgyhogy akár Shaq-ek vagyunk, akár nem, ő csatlakozni akar hozzánk, hálás nekünk az életéért, úgyhogy nem látom semmi okát annak, hogy ne tartsuk meg a csapatba. Igazából elég rosszul érezném magam, hogyha kirúgnám. Csak azért, mert hogy ő nem Shaq. Úgyhogy megtartjuk. Terminálnál nincs semmi, úgyhogy szerintem el tud vinni egy-két apróságot. A fegyvert nem rakod oda. Aztán Rocknál már voltak, ugyanis el is kell dobálnunk dolgokat. A Grease. Hol volt? Itt volt ez, akivel Luka harcolt hosszú ideig. Így ezt is el tudom menni, ezt meg nem akarom elvenni, mert nem érdekel. Ő se lootol többet, Oron. Ővel nem lootolom, mert hogy eleve van lábsérülése. Audrey nyugodtan kilootolhat valakit. Ő még nem volt kilootolva. Így. Ennyit elbír, biztos vagyok benne. Rész már néztük? Nem emlékszik, hogy kiket néztem. Fuck. Nincs nála csak ez az egy... kar. Azt megtartom viszont, azt biztos, hogy nem adom el. Hogyha nem muszáj. Jó, nem tudja elvinni a szoknyát. De nem is érdekes. Jó, szerintem ez igazából... itt is van még egy karakter. Bap. El van bármi. Vannál egy hátizsák, úgyhogy nem szeretném túlterhelni. Oreónál nincs semmi, őt el tudja venni. Ja, hogy ő rajta van, csak a szoknya van. Akkor jó, akkor nagyjából ennyi szerintem. És akkor itt az egész csapat, ugye? Így van, itt az egész csapat. Akkor szépen hat hileljék föl egymást, akit be kell sínbe rakni a valamelyik végtagot, azt nyugodtan csinálják meg. És utána elindulunk vissza a felszerelésünkért, amiket elhajgáltunk, illetve hát azért az egy hátizsákért. Remélem megtalálom, mert hogy fogalmam sincs, hogy hol volt. Ruka már nem a leglassabb. Oron volt a leglassabb, ugye? Igen. Azt gondolom, de majd mindjárt kiderül. Follow. És akkor Oron visszajöhet. Erre jöttünk, ha jól emlékszem. Igen, ott van a cucc. Na, és reménykedjünk abba, hogy nem futunk bele a pókokba. Mert azok még mindig nagyon kellemetlenek lennének. Szerintem még ott van egy Red Sabers, úgyhogy majd óvatosan kell erre menni. Aha. Ja, healeli fel a társait. Akkor gondolom ezeket össze-vissza verték. Akkor ide jövünk előtte, hogy feltételezem, hogy a pókok. Plus Spiders. Na, jön támadni. Támadjunk. Oron, nagyon ügyes vagy, haver. Rendkívül jól csinálta. Most megint healeljünk, hogy Oronnak megint levertek egyet. Nem baj. Így. Ezt is elveszik, ezt is, meg ezt is. Aztán... Gorgó... Jaj, ő már túl volt terhelve eleve. Akkor talán Fujin. El tudja még venni ezeket a dolgokat, anélkül, hogy túl terhelődne? Nem tudom. Igazából nem lényeges. Tehát nem feltétlenül kell lootolnunk, úgyhogy szerintem nem is erőltetem ezt, mert az, hogy átérjünk ezen a területen, az sokkal-sokkal fontosabb, mint hogy ezeket kilootolgassuk.
Így, úgyhogy ezeket itt is hagyom. Ruka eljön, fölveszi a hátizsákot. Megyek oda senki mással. Ruka elég gyors, úgyhogy ha arról van szó, akkor el tud szaladni. Mondjuk ha hátizsákkal látanak, akkor már nem, de egész addig el tud. Úgyhogy feltételezem, hogy most megint a leglassabb, így van. Ruka, mindenki kövesse Rukát, és haladunk ide. Az ebbe az irányba van? Nem, de igen, menjünk vissza az útra, hogy elnézem. Szerintem jobban teszem, hogyha én navigálok, és akkor esetleg ki tudom kerülni a... problémásabb dolgokat. És ez alatt a vizet értem elsősorban. Mert ha ott most vízbe lettünk volna, akkor szerintem az egész csapat kész, és nagy valószínűséggel meg is eszik őket. A pókok. És semmit nem tudtam volna tenni ellene. Tehát, igen, talán el tudtam volna csalogatni a pókot, Blood Spider-eket valahogy, mert hogyha megtámadsz valamit, akkor ugye azok általában elindulnak feléd, de nem biztos, hogy ez sikerült volna. Az elképzelés az megvan, de ez nem garancia sikerre. Úgyhogy vagy sikerül, vagy nem, és nagyon gyorsan lezabálnak sajnos. Végtagokat. Ha végtagodat leeszi, az még nem olyan nagy baj, a probléma az elsősorban az, mert ugye az pótolható. A probléma, a legnagyobb probléma az az, hogy... Ó, nem jó fele jövök? Innen teljesen balra kell mennem. Ebbe az irányba. A probléma az, hogy nagyon nagy a vérveszteség, és hát azért az drága. Tehát az összes végtagot pótolni, mondjuk ilyen alapvégtagokkal lehet, de az alapvégtagok, ezek a mechanikus végtagok, amiket tudsz venni, azok irgalmatlan rosszak. Lelassít, csökkenti a dexterity-t, csökkenti a futást, csökkent, mindent leront. Borzasztó módon. Úgyhogy jó minőségűt kellene igazából, minimum valami közepes minőségűt, de az meg nem egyszerű, ugye. Lehet, hogy jobban teszem, ha erre megyek? Mert hogy itt a szélén igazából erre is van út, úgyhogy megyek arra. Igen, itt úgy néz ki, hogy itt át lehet menni. Igen, valamilyen szinten át. Jó, akkor menjünk arra. Nagyon félek. Nagyon izgulok. Ahogy mondtam, sokszor a sebesség az nagyon-nagyon fontos. Úgyhogy már csak ezért sem akarom túlterhelni a karaktereimet, mert addig, amíg annyi a problémám, hogy el kell dobnom egy hátizsákot, addig nincs gáz. Amikor ez már nem elég, mert hogy nem vagyok elég gyors, az ott mi? Swamp Raptor, ez nem érdekes. Ők nem támadnak, nem agresszívek. Ha te nem bántod őket, akkor ők sem foglalkoznak veled. Vas és réz van egymás mellett. Vas jó minőségű, réz az nem annyira. Arra nem megyek, az biztos. Meg erre... Oh. Erre megyek? Úgy tűnik, hogy erre megyek, mert erre van szárazföld. És a vízbe nem megyek bele. Fene-fené teszik se. Ó. Oh. Látom valami romokat. Itt van lent. Ott meg valami nest van. Az... nagyon remélem, hogy Swamp Raptor. Valószínűleg, ha pók lenne, akkor azt szerintem... Arról már tudnánk. Hogy itt jönnek a raptorok? Nem tudom, hogy láttatok-e már raptorokat. Itt vannak közel. Így néznek ki. Semmi
hasznom nincs belőle, hogyha megtámadom őket. Egyrészt elég magasok a statjaik, tehát 26, 20, közép 20-asok. Illetve Dexterity 30 egyrészt, másrészt meg nagyjából semmi nyersanyagot nem tudsz belőle kigyűjteni, ami hasznos. Úgyhogy semmi értelme nincs. A Hive meg tud enni a húst, ami kijön belőlük. Ez a, nem romlott, hanem ez a... Nem tudom, hogy fordítanám le Found Meat-et. Gyakorlatilag ehetetlen mindenkinek az a lényeg. Kivéve a Hive. Hive megeszik nekik mindegy. Fogalmam sincs, hogy hol van a város. Nem vagyunk nagyon messze. Most már erre fölfele kéne jönnöm. Erre talán... Arra nem, mert arra elvisz oldalra. Akkor erre. Erre föl, és akkor itt átmegyek, és akkor arra talán föl tudok menni. Azt nézem, hogy nehogy belefussak valamibe, amiben nem szeretnék belefutni. Hogy mondtam, a pók nem nagyon gyors, de... Leterheltség miatt futok 13-mal. Az előző szituáció ugye azért volt kellemetlen, mert a pókok elől még el tudtunk volna futni, de mivel a Red Saber is neki állt kergetni, ők viszont gyorsabbak, ezért kellett elhajigálni a felszerelést, mert a pók az még magában nem lett volna. A Blast Spider-ek magában nem lett volna probléma, de így gáz volt. Nem nagyon merem felgyorsítani a... Aha, most jó irányba haladunk. Itt vagyunk, talán a város mellett. Aha, itt vagyunk közel. És úton is vagyunk. Itt föl tudunk menni balra. Balra? Igen, balra. Úgyhogy valamerre erre kéne haladni. Aha, ott a feljárat már látom. Valaki vett valamit épp. Oh-oh, kergetnek bennünket. Milyen gyorsak vagytok? 13, Ruka. Biztos, hogy nem fog eldobni semmit. Felszerelést nem akarok eldobni. Főleg ezeket, nadrágot igazából eldobhatom, mert nincs jelentősége. Kicsit nem nagyon értékes. 14, így már túlfutjuk őket. Így már nem érnek utol. Úgyhogy igazából csak futnak utánunk, úgyhogy ez meg nem érdekel. Lassítom az időt, mert nem szeretném, hogyha valahol megakadnánk, és nem veszem észre, és ezért nagyon várnak egy karaktert. Ők meg elkezdik lődözni őket mindjárt. Úgyhogy... Remélem. Illene. Vagy nem. Vagy igen? Vagy nem? Idehúzom őket. Halló? Halló? Valaki? Halló? Halló? Nem? Senki nem érdekel? Nem érdeklik őket a pókok. Ez remek. Nem? Befutok ide? Halljuk neki valami más tenni. Igaz? Az is valami. Na. Ott van. Jó. Illetve hát egy részük lemaradt. Másik részük az megy tovább, de már jönnek az őrök. Jó. Bátrak vagyunk, igaz? Na nem baj. Lényeg az, hogy hol a kocsma. Ott a kocsma. Itt szerintem megállhatunk. Forgó tovább megy. Bejövök ide, hát ha találok valami érdekeset. Hogyha tudok venni egy katana tervrajzot, az annak már örülnék. Mert ezt még szerintem nem láttátok. Sivatagi szabja. Nem rossz, egyáltalán nem rossz fegyverek. Nem nagyon könnyűek, az a probléma. Úgyhogy mivel a Dexterityt könnyű fegyverekkel kell trénelni, ezért nem fogok venni, de egyébként mindegyik ad két defense bónuszt, illetve
Nem minden állat ellen, de bizonyos állatok ellen nagyon hatékony. Skimmer, bondog, small spider, meg a spider. Tehát most például ezek ellen, butt spiderek ellen szerintem 150% sebzést okoznának, mert hogy ugye spider ellen is van 100, meg az 50, meg a small spider ellen is van 50%, úgyhogy gondolom, hogy összeadódik, nem vagyok benne biztos, és még ilyen elég középszar kategóriába is, mert ez az, az mid-grade salvage, ez elég szar, azért elég jó sebzést okoz, tehát 0-55-re, hogyha hozzáadod a 100-150%-ot, az azért 1-25-ös sebzés. Úgyhogy az, az azért nem rossz egyáltalán. Na mindegy, a lényeg az, hogy some ninja rags, az nem érdekel, hold sabers, az sem érdekel, annyira nem akarok szabjákra specializálódni, sőt egyáltalán nem akarok szabjákra specializálódni, illetve ezek sem érdekelnek egyáltalán, amik itt vannak. Úgyhogy annyi dolgom van, hogy eladjak mindent, igaz? Ezt a sok cuccot, amit összekapkodtam útközben, ezt eladom. Talán veszek valahol egy kis kaját, igaz? Mondjuk még nem tűnik úgy, hogy nagyon szükségem van rá, mert ha jól, itt is van még egy pár. Úgyhogy szerintem igazából jók vagyunk. Rúka egy kicsit túl van terhelve, de kibírja, igaz? Még a kereskedőnök még van 11, itt is van kaja, egyáltalán nem kell kaját vennem. Nagyon jó. Rock, grease, mindenkinél van egy kicsi. Ez így teljesen rendben van. Hogyha strength-et szeretnék trénelni, akkor ugye az a jó, hogyha túl vannak terhelve a karaktereim. Amikor túlterhelődsz, ezt talán részben már elmagyaráztam, elkezdesz túlterhelődni, akkor kapsz strength XP-t futás közben. És a maximális strength XP, amit kapsz, az 25%. Ugyanakkor viszont csökken le az athletics XP-d. Tehát nem fog fejlődni annyira a gyors futásod. Igazából, de többet elbírsz. És ugye ez egy ilyen, gyakorlatilag ki lehet egyensúlyozni, hogy elbírjál normális mértékű, mert ugye később, amikor majd nehéz felszerelést akarsz hurcolni, akkor azért ez jól fog jönni. A rúkára rá lehet azt adni ezt a madrágot, mert hogy egyet eldobott. Nagyon jó. Tehát ahhoz, hogy nehéz felszerelést hurcoljál, illetve hordjál, ahhoz azért nyilvánvalóan kell bizonyos szintű strength. Úgyhogy rúka ugyan medik, de nincs nála egy darab medkit se, úgyhogy innen átadunk, Báznál van felesleges, Fujinnál van bőven, Gorgonál is van Kang, szintén medik, és ő nála sincs medkit, úgyhogy őnek is adunk, így van, és Rain már nem medik, úgyhogy nincs gond. Jó, akkor azt hiszem eladtunk mindent. Elég komoly mennyiségű pénzünk van. Catsnek. Mindegy, nem lő nagyon nagyot, mert igazából ezt nem tudom, hogy elmagyaráztam-e már, majd útközben elmondom, most nem fog nekiállni vagyogni erről. Inkább eljövök a nem még kocsmázni. Szóval ez a bár. Ez igazából nem a de. Ja, mert hogy kettő van. Nem? Nem. Hol a másik? Itt a másik. Itt van. Ez a Dancing Skeleton. Tehát itt két bár van igazából. Azért meglepődtem, mert úgy emlékeztem, hogy itt van. Tehát az összes, minden bár csak bár. De itt ez egy híres. Majd nem, igazából nem tudom, hogy mitől híres. Úgyhogy ne kérdezzétek meg. Fogalmam nincs. Remélem, hogy a pók az kész. Haldoklik. Na, először is nézzük meg, hogy van-e valaki, akit fel lehet venni. Van-e sek? Itt egy sek. Antapa. Egy hive. Sosem emlékszek, szerintem ők a princek, akiknek fölfele áll ez a... így van, ők a princek, 80-as értékük van mindennel. Ők princek. A drónnak szögletesebb feje van sokkal, és azt hiszem, hogy ez a nyúlvány, ez lefele áll nekik, ha jól emlékszem. Ugye a soldier-t meg lehet ismerni, mert egy ilyen háromszög alakú feje van. Nagy, széles háromszög alakú feje van. Jó,
akkor egy embert föl tudunk venni, úgy tűnik. Pénzünk van rá, sőt, lehet, hogy kettőt is. I'm an experienced engineer. Tapasztalt mérnök. Akkor nyilván 6000. Akkor, ja. Akkor ennyi. Antapa. Ja. Antapa. 19-el fut, akkor gondolom van rajt szandál? Van bizony. És van egy vakizásia. Tökéletes. Meg még egy ing is van rajta, ami véd valamennyit. Na drágja, nem ér semmit. Ez nem rossz, van egy kis medkit. Cupi. Jó. Felszerelése is van. Statjai. 11-es strength-elje. Remek. Engineer és laboring. Van, nem emlék. 16-os athletics. Rendben van. Cat is medic. Ezt nem tudtam. Ez is be kéne rakni mediknek igazából. Ki is adom neki ezt a munkát. Medic. És Fujinnál vannak a jobb medkitek. Ebből átadok neki egyet. Mert hogy ő tudja használni. 40-es szint fölött már. Úgyhogy ez teljesen rendben van. Azt akartam megnézni, hogy van-e még valaki, aki engineer, vagy hogy ő az első engineerünk. Úgy tűnik, hogy ő az első és egyet. Nem, Buzz. Buzz is engineer. Remek. Bodyguard, Oron. Ja, mert hogy ki akartam neki adni, hogy javít, hilelje fel, de gondolom lenyomtam a jobb klikket. És akkor így bodyguard lett rajta. Jó. Akkor neki nem lesz különösebben feladata. Elnézést, gondolom hallottátok ezt a nagy nyikorgó hangot az ajtó. Volt az a páram bejött. De abszolút elfelejtettem, hol tartottunk. Lényeg az, hogy van egy recruit. Úgyhogy ne haladunk tovább. Tényleg fogalma nincs. Második emeleten még körül... Nincs második emelet, akkor a második emeleten nem nézek körül. Hanem... jövünk a többiekhez, és akkor Gorgó elmegy a... Dancing Skeletonbe? Oh! Ez csak? Itt van. Ilyen nincs máshol. Erről is érdemes egy screenshotot csinálni szerintem. Így? Mondjuk nem, megvárom, hogy Gorgó ideér. Beáll ide az ajtóba. Hol van? Vajon? Ja, hogy le van állítva a játék. Sose állítottam, hogy nagyon okos vagyok. Így viszont átlátszó a fal, akkor az nem jó. Akkor így. Így sokkal jobb lett. Így. Na. Így. Szóval, keresünk még egy karaktert, ha van, nem tudom, hogy van-e. Nincs, ott sincs, sincs. Itt látok egy skeletont. Tehát, hogyha most... Majd egyszer szerintem csinálok egy ember végjátszást, és akkor fölveszem a skeletonokat, vagy talán egy hive-re, hive-okkal fölveszem a skeletonokat. Mert hogy skeletonból nincs sok. Akit föl lehet venni. Mivel hogy a skeletonok alapból elég erősek. Tehát nem, egyrészt nem kell nekik kaja, semmi, tehát őket nem hajtja az éjség soha. Nem hat rájuk a savas eső, nem hat rájuk a különböző gázok, amik vannak a világban, nem hat rájuk ilyen szempontból semmi, nem kell úszniuk, mert a víz alatt sétálnak. Illetve
nagyon magas minden testrészüknek a HP-ja, ilyen 200 körüli. Úgyhogy erősek. Erősek. Nem jók egy jó pár dologba, meg sapkát például nem lehet rájuk adni, de a sapkán kívül mindent. Viszont nekik nem is kell sapka, ugye, mert egyszer nincs rájuk szüksége. Nincs rá szükségük, mert hogy ugye nem hat rájuk se a homokvihar, se semmi. Tök mindegy nekik. Na mindegy. Szóval innen folytatjuk szerintem legközelebb, sárkba eljöttünk, és megyünk tovább, ahogy mondtam, le délre a South Wetlands-be Sumter vadászni. Örülök, hogy itt voltatok, srácok, legközelebb találkozunk, sziasztok!